Egyházas kozárra 99 moldvai csángó magyar család került a II. Világháború után. A népcsoport leszármazottjai jelenleg is azon dolgoznak, hogy a távoli vidékekről, országhatáron innen és túlról egymás mellé sodródott emberek fogadják el egymást, tanuljanak egymástól, hogy békében tudjanak együtt élni. Moldvai magyarokat értjük csángó alatt általában, de a tágabban használjuk ezt a kifejezést, akkor lehet használni még a hétfalusi csángókra, meg egyéb csángó elnevezésű helyekre is, de alapvetően a moldvai magyarokat szoktuk csángónak nevezni, de hogy ők pontosan hogy kerültek oda Moldvába, és hogy ez a csángó szó, ez pontosan mit takar, és milyen eredete van ennek, ez ugye a történelem homályába vész, különféle elméletek vannak, szerintem nem menjünk bele a tudományos magyarázatokba, mert erről vitatkoznak a történészek, meg a néprajzkutatók, de ennek a részletei szerintem csak őket érdeklik igazából, egy ilyen belső szakmai dolog, vitatható, hogy pontosan mit jelent ez a szó, meg hogy milyen eredetűek, az minden esetre látszik, hogy már az 1200-as évektől éltek ott magyarok azon a területen, habár az nem tartozott a történelmi Magyarországhoz se. És például ez is az egyik kapcsolat a bukovinai székelyekkel, hogy ők is Bukovinába éltek, ami szintén nem tartozott a történelmi Magyarországhoz, tehát ilyen kívülrekedt kis magyar népcsoportok ezek, és hát ez egy kapcsolat közöttük, de egyébként a történelem során többször volt is valami fajta együttélés vagy kapcsolat, ami összekapcsolta a székelyeket és a csángókat. Például az egyik az a madéfalvi veszedelem után, amikor menekültek a székelyek Erdélyből, akkor letelepedtek egy része a csángó földön, és ott együtt éltek a csángókkal. De ez nem tartott sokáig, pár évtizedig, és akkor utána a Hadik András közreműködésével kerültek ugye Bukovinába, és akkor alapították meg ezeket a bukovinai falvakat, a Hadik falva, András falva, Fogadj Isten, Isten segíts, és akkor ott éltek egy darabig. De hát ott sem éltek túl sokáig, mert hogy akkor utána meg a II. Világháború során akkor telepítették őket be magyar területre, de akkor a moldvai csángók egy részét is szintén, és akkor megint ők egy darabig együtt éltek, de akkor még nem ezen a területen, hanem akkor még Bácskában, egy olyan részen, amit ideiglenesen visszafoglaltak a magyar csapatok a háború alatt, és akkor oda telepítették őket, de ott ugye nem maradhattak sokáig, mert a szerbek meg visszafoglalták azt a helyet, és akkor menekülniük kellett, és akkor úgy kerültek Magyarországra, és a moldvai csángó magyarok, akik eljöttek Moldvából, mert nem mindenki, a nagy része ott maradt, csak egy kisebb vállalkozó szellemű réteg indult meg Magyarország felé, azok Egyházas Kozár és környékére kerültek, Egyházas Kozárra több tucat család és kb. 600 fő telepedett le, akik moldvai magyarok. A bukovinai székelyek meg ugye ismerjük, hogy a különböző helyekre elkerültek, de Magyarországon belül is, ugye főleg Baranya-Tolna megyébe, de bukovinai székely családok kerültek Egyházas Kozára is, de olyan 30 fő körülbelül, tehát nem olyan nagy létszám, mint a moldvai csángó magyarok. Van hasonló, például egy kicsit a nyelvjárás is hasonló, ahogyan beszélnek a csángó, az idős csángó nénik, bácsik, egy kicsit hasonlít a bukovinai székelyeknek a beszédére. Több hasonlóság is van, a dalok is azért, meg a népmesék is egy kicsit hasonlítanak. Én azt tudnám mondani, hogy ez egy fontos kapos, de hát mind a kettő magyar, ugye eleve abból induljunk ki, és aztán meg amikor különböző fesztiválok és rendezvények vannak, akkor rendszerint együtt hívják meg a moldvai csángó magyarokat is, és a bukovinai székely népdalköröket is, és akkor szoktak együtt szerepelni, fellépni. A Domokos Pál Péter Közművelődési Egyesület napjainkban is fontosnak tartja az egyesület keretén belül működő csángó magyar hagyományőrző együttes munkájának segítését. A magyar kultúra lovagja a 2015-ben elhunyt Albert István úttörő munkáját gyermekei Endre és Viola folytatják. Az Egyházas Kozári népdalkört azt Bodó Róza tanárnéni alapította 1948-ban, és ezért a népdalkör az 2018-ban volt a 70 éves, akkor volt egy rendezvény ezzel kapcsolatosan. Most a népdalkör életében egy meghatározó vezető volt, nem is népdalkör, inkább hagyományőrző együttes, úgy mondanám, az Egyházas Kozári Csángó Magyar Hagyományőrző Együttes, ennek egy meghatározó vezetője volt édesapám. Ő
én szerintem elég jó zenész volt, meg jó énekhangja volt, de a másik meg, hogy egy karizmatikus személyiség volt, aki maga köré tudott szervezni különböző embereket, akikkel együtt tudott ő a céljai felé haladni, és elég ügyesen menedzselte az együttest. Hát ő közel 40 éven keresztül volt itt együttes vezető, és különböző fesztiválokra vitte a társaságot, és különféle díjakat tudott elnyerni, és fogadta is a egyházas kozár érkező különböző néprajzkutatókat, akiket segített abban, hogy tudják végezni a munkájukat. De hát ugye ez sem tört örökké, és akkor az ő helyét próbáltuk valahogy betölteni, de az az igazság, hogy például a húgom meg én nem vagyunk annyira ügyes szervezők, mint ő, meg azért más világ is van itt a Covid miatt is, itt azért ez egy kicsit visszaesett ez a fajta lendület, ami volt régebben, de valamit azért próbálunk annak érdekében tenni, hogy azért ne tűnjön el és nem múljon el a dolog, de azt el kell mondani, hogy azt mindig próbáljuk figyelembe venni, amit apám is annak idején tanított nekünk, hogy itt nem mi vagyunk a lényegesek. Tehát, hogy ha valaki kulturális hagyományőrzést úgy akar csinálni, hogy azt mondja, hogy mert én ezt is tudom, és ez ilyen fontos, és én ennyire nagyon jelentős személy vagyok, az biztos, hogy félresiklik. Tehát ez pontosan tipikusan olyan dolog, amit csak a téma iránti alázattal lehet csinálni, mert hogyha valaki nem azt veszi alapul, hogy az a legfontosabb, hogy ez a hagyományos népi kultúra micsoda kincseket és milyen szépségeket tud felmutatni, hanem saját magát veszi fontosnak, akkor az biztos, hogy nem lesz jó, az ott félresiklik a dolog. Terveink vannak, és most szervezünk egy Erdély utat, és ellátogatunk Kallós Zoltán házához, és ott majd adunk egy kis műsort, és megkoszorúzzuk ott az emléktáblát, és egy kis erdélyi körúttal próbáljuk még a társaságot kicsit összekovácsolni, meg hirdetjük a taktoborzást is. Tehát vannak tervek, most nagy fellépések és fesztivál sikerek nem voltak mostanában, de tervezünk egy olyan programot, amit viszont egyházas kozára tervezünk, és ezt már másodszorra szerveznénk meg idén nyáron, mert tavaly volt a nyári népszokások témakörében egy rendezvényünk, most erre idén megint kaptunk pénzt, és azt újra meg szeretnénk szervezni, egy kicsit nagyobb volumenű, kibővített változatban, és talán, hogyha ez hagyománnyá válik, akkor évről évre rendszeresen tudunk egy ilyen nyári rendezvényt szervezni Kozáron, ahol népdalkörök, néptánccsoportok találkoznak.